Nézzük, mi az üzenet. Üdvözölnek téged, és Szép. köszönjük szépen, hogy önzetlenül segítesz rajta. Még ebbe az évben meg fog történni az, amire nem számítunk, amit elhallgat a világ előlünk, a vezetése és a háttér. Azt hallgatjátok el előlük, amire ők nagyon kevesen számítanak. És miként tett és a hogyan tart, a spirituális egóba beruházott, nem spirituális lény, azok a csoportok és megnyilvánulások, akik itt vannak a Földön, mint a New Age, a kreált világ. Nagyon kevés embernek adatik meg itt a Földön, akik olyan szintet érnek el, mint te vagy a Ferenc. Kedves Zoltán, kevesen vagytok, kevesen, és a napvillanás, naprobbanás a várnál előbb fog érkezni. A következők fognak történni. Hirtelen időjárás. Bármit tesznek a Hard Technology, TDCO-pán, gépei, a föld időjárás manipulálásával, a naptevékenységet ezzel nem tudják tolerálni. Ez mind csak egy elterelés jöhetni vele. Függetlenül, hogy már mélyükben vannak bizonyos vezetők, és azoknak a klónjai vezetik a világot. Ő rájuk más büntetés számít rájuk. Őket nem engedik tovább. Vissza fogják hozni őket a földre. Ha tetszik nekik. Az üzenet elég szomorú. Nagyon kevesettek adatik meg az felemelkedésnek történjen. Ezt a két kezeden meg tudod számolni. Akiknek megadatik, és akiknek megvartatik, kérték és adatik. Elvenni. Ebben az évben lesz az utolsó ennek a civilizációnak létezése itt a Földön. Nem pusztul ki teljesen az élővilágotok, de arra számítsatok, hogy nincs sok idő hátra. Az üzenetem lehet, hogy tömör volt, de elég lényegtörő, de közel 9 milliárd állatfajok, növény, kis állat, nagy állat élete fog megszűnni. Üzenem nektek, legyetek türelemmel. Mi testünk ugyanúgy meg fog semmisülni. Az a 9 milliárd meg a nehezen kimondható, hogy az állatvilág, az organizmusok, a baktériumok és a mesterséges vírusok, az összes fa és víz alapú élőlények. A víz alapú élőlények közel 10%-a marad csak életbe. Ez egy olyan sugárzás szinten mérhető, az egész Földet átjárja. A belső földi lények volt már egy ilyen tapasztalásuk. Ők sincsenek védelem alatt. Magasabb dimenzióban vannak, mint a földi lét. Mert az egy belső világ, egy belső univerzum. Föld egy kivételes hely. De ti nem becsültétek meg. Mindennek következménye van. Ok és okozat. Ezt már ti is rájöttetek. Igen. Csak nem tanultatok belőle. Igen. Az a 10% élőlény, ami életben marad a Földön, az mind víz alapú élőlény. És a következő civilizáció rajtuk fog kezdődni. A kezdetek.
földébe mentek, hát a földi lét az víz alapú lesz. Mert föld egy vízbolygó lesz. Egy vízbolygó, és egyetlen egy hősziget lesz. Belső föld, hogy is mondjam, üreges lesz, mert azok a lények, akik ott a belső földben vannak, azok ugranak 3-4 szintet dimenzionálisan, mert ők elérték már azt a fejlettségi szintet, és abban a ciklusban van, a 9. ciklusban van a Föld és a Nap körülötte lévő univerzum, mert még mindig sokan azt hiszitek, hogy a Föld lapos. Hát most lesz. Október 20 délután 5 óra. Hát lényegében ezt mindent elmondtam, amit kellett. És arra szeretnék téged megkérni, mint vénylény, hogy ezt az üzenetet terjeszt az interneten. Oké. Téged hatalmazlak be erre, hogy terjeszt. Hogy a visszaszámlálás elkezdődött. Nincs menekvés. Oké. Kapott az emberiség lehetőséget többször is. Mindig elhalasztottátok. A legutolsó lehetőséget akkor kaptátok, amikor Teslát leküldtük. Tesla volt az utolsó lehetőség. Ezen már nincs mit sajnálni. Az élet megy tovább. Ha egy virág elhervadt, fakadhat egy másik. És most távozok.